megőrzése együtt van. Ez az adócsökkentés kormánya. Ahogy tudjátok, a Tisza kormánya az adócsökkentés kormánya lesz. Jövedelemadó helyett egy 3 kulcsos rendszer lenne megfelelő. De amit nagyon hangsúlyozni akarok, hogy a kulcsok az csak a kisebb része a változtatásnak. A nagyobb része a változtatásnak az a kedvezmények és a mentességek szinte teljes eltörlése. Itt elsősorban a szociálpolitikai intézkedésekre gondolok, tehát a családi adókedvezmény, a gyerekkedvezmény, a 2 és 3 gyerekes anyáknak a teljes életre szóló adómentesítés, ezt mind el kell felejteni. A piacnak kell eldönteni, hogy ki nyer, ami annyit jelent, hogy ezeket a támogatásokat mind meg kell szüntetni, és aki a piacon megél, az megél, aki meg nem él meg, azt nem fogja támogatni az állam semmilyen körülmények között. Ahogy tudjátok, a Tisza kormánya az adócsökkentés kormánya lesz. Néha úgy érzem, hogy egy amerikai science fictionben élünk, ahol ismétlődik az idő.